szép az idő, ugye nem fog megfogyni. 3 évvel ezelőtt nagyon hideg volt, de ennek ellenére lesz egy kis forradbor, meg forró te, amit Aradi Tamásnak köszönhetünk. Kis Gábor edző, főszervező utasításait hallgatva gyülekeztek a futók szép számmal. Kicsalta a jó idő a sportolni vágyókat a szabadba. Napsütésben és több mint 15 fokban búcsúztatták a 2021-es évet a Paksi Esett tájfutói az év utolsó napján. Már sok éve rendezzük ezt a szilveszteri tájfutást. Minden évben az év utolsó napján egy közös tájfutásra invitáljuk meg a paksiakat, meg a paksi tájfutókat, de igazából bárki csatlakozhat. Több mint 40 versenyző volt idén, ez szerintem rekordszámú versenyzőszám volt. Most nem korosztályok voltak idén, hanem ilyen pontbegyűjtő jellegű verseny volt, tehát 25 pont volt kirakva itt a lakótelepre, és minden kategória, tehát a legmagasabb kategóriában 25 pontot kellett össze megtalálni és összegyűjteni, és akkor onnan mentünk lefele, 5 kategória volt, ugye a 25, a 20, 15, 10, és a legkisebbeknek ugye 5 pontot kellett összegyűjteni, megtalálni. 10:30-kor rajtoltunk, és akkor mindenkinek az volt a lényeg, hogy mindenki megtalálja a kategóriájának megfelelő pontokat, és nem volt ugye időkorlát, hanem mindenki amennyi időbe telt, és akkor ugye az adott kategóriában, hogyha legkevesebb idő alatt találtad meg, akkor te voltál az első. Minden kategóriában az első női és férfi versenyzőt díjaztuk. Hát azért jó, mert így a kis csapatunk, meg akiket érdekel a tájfutás, együtt tudjuk zárni egy közös futással az évet, és a pesgőt bontottunk, gyerekpesgőt, vagy rendes pesgőt, és akkor kocintottunk az új évre. Én a B kategóriát csináltam, 20 pontot kellett összegyűjtenem. Nagyon jó élmény volt, mert nyertem, de amúgy is, tehát hogy én nekem nagyon jó élmény volt, jó volt egy kicsit mozogni, együtt lenni a csapattal, tájfutni. Makovinyi Dorottya, a Paksi Ese egyik legeredményesebb sportolója, aki az elmúlt évben sérülés miatt több versenyt kényszerült kihagyni. Most annyira az idei évet nem vittem túlzásba, de most szeretnék, most már az utóbbi pár hónapban edzek rendesen, és szeretnék úgy jobban felkészülni a 2022-es évre. Hát pihenés nincsen, edzéseink azok folyamatosan vannak kedden és sütörtökön. Most a következő megmérettetés, úgymond egy edzőverseny lesz 8-án szombaton a Vértesben. Utána pedig még nincs meg a pontos dátum, de teremtájfutást rendezünk az Eszi csarnokban, oda is majd várunk mindenkit. Folyamatosan majd lesznek versenyek, ugye edzőtáborozni szeretnénk majd menni, és akkor ugye az edzések folyamatosan mennek. Most az alapozó időszak van, és majd tavasszal kezdődnek a rendes nagy versenyek. Az országos bajnokságok lesznek a legnagyobb megmérettetések, mondta Dorottya. 2022-ben külföldi versenyeket nem terveztek, bárha az olaszországi nemzetközi velencei tájékozódási futóverseny megrendezésre kerül, mely 2020-ban és 2021-ben elmaradt, arra szeretnének elmenni.